Sziasztok, Szabi vagyok. Mai napon elkezdődött a 4. hetem, műtét után ugye 4. hét. Mai naptól elkezdem a hús bevezetését az étrendembe. Ugye eddig voltak, az első 2 héten volt a híg, folyékony kúra, a második héten a pépes, zöldség pépes, gyümölcs, majd most a hús bevezetése fog következni. Emellett ugyanúgy csinálom még a mozgásokat, ugye az fontos, nem szabad kihagyni. Én a hús bevezetését azt úgy fogom csinálni, hogy mivel nem szeretném túlterhelni a gyomromat, még az előző étrendből vissza fogok venni különböző például leveseket, ugye, mint például a borsókrémleves, vagy például a sütőtök, vagy hasonló brokkoli, hasonló dolgokat, és így felváltva fogom csinálni. Szeretném megköszönni mindenkinek az előző videókra adott sok pozitív hozzáállást. Emellett voltak megkeresések, voltak információkérések. Én segítettem ezekbe, ha további segítségre volna szükség, akkor nyugodtan keressetek meg az oldalamon. Én nem fogok hülyeséget mondani, én saját személyes tapasztalatomat fogom elmesélni mindenkinek, ahogy eddig is tettem. Igazából más nem is nagyon tudnék erre mondani. Alakulhatunk szépen. A közérzetem szerintem az elmúlt 5 évben nem volt ilyen jó, mint mostanában. Mozgás is egyre könnyebb, sőt, ma múlt héthez képest is könnyebb. Jól érzem magam, úgyhogy tényleg köszönöm szépen mindenkinek, aki valamilyen szinten megemlített, vagy megnézte a videót, és pozitívan állt hozzá a dolgokhoz. Oké, Szabi, nekem olyan kérdésem van, hogy beszéltél ugye a céggel kapcsolatos tapasztalataidról, és azt szeretném tőled megkérdezni, és inkább arra kérlek, hogy mondd el a nézőknek, hogy nálunk, a Medbex-nél az utánkövetés az hogy zajlik. Ugye kiutazás előtt csináltunk nektek egy csoportot, és azért elég jó hangulat van ebbe a csoportba. Ti a mai napig beszéltek azokkal, akikkel együtt voltatok kint műtéten. Egész jó kis közösségetek van. Hogy ez, amit ígértünk, hogy után követjük a fejlődéseteket, tudtok-e tőlünk bármikor kérdezni, ha probléma van, tudtok-e hozzánk fordulni, szóval ezt szeretném, ha most elmondanád, hogy neked mi a valós tapasztalatod. Ez úgy volt, hogy kiutazás előtt megcsinálta a Kata ezt a csoportot, ugye, vagy nem tudom, te csináltad, vagy Kata, valamelyik Kata, és ugye bevettünk mindenkit, még a kísérő is benne van, ugye hát ez egy kis család gyakorlatilag, hogyha mondhatom így, és gyakorlatilag minden nap beszélünk, minden nap az, hogy ki hogy áll, mi a helyzet, hogy vagyunk, mit tettünk ma. Ez emellett ugyanúgy privátban is tőled is, meg Katától is nyugodtan lehet kérdezni, hogyha valamilyen kaját például nem tudok, akkor azt azért tőled vagy Katától megkérdezem, akkor mondjátok, hogy be lehet építeni az étrendbe, vagy nem lehet beépíteni az étrendbe, vagy még várjunk vele egy hetet. Szóval ugyanúgy a 4 héttel is a műtét után ugyanolyan segítségre vagytok, mint például műtét után 1 órával. Ott vagytok mellettünk itt is. Igazából igen, mert ugye nálunk ez úgy működik, ezt mondtuk is, hogy 6 hétig minden héten majd úgy is jövök, beszélgetünk. Utána ugye a következő utánkövetésünk az 3 hónap, ugye amikor letelik a 3 hónap, akkor fogunk vizsgálatokat kérni, illetve 6 hónap, meg majd 1 év után. És ezt mennyire érezted magad biztonságban a kiutazás, műtét és hazautazás, illetve az utánkövetés folyamatában, hogy mennyire érzed azt, hogy tényleg nem hagytunk egyedül? Hát 100%-ig. Ott voltak mindenben mellettünk. Ami volt, ha már tüszköltünk egyet, már akkor ott voltak gyakorlatilag. Úgyhogy... Szóval akkor a segítség, hogy
a Medvex, mint koordinációs csapat működik együtt ugye a külföldi képviselőkkel, tehát nem úgy van, hogy itthon ti kifizetitek a műtétet, aztán majd kint lesz valahogy. Ja, persze, nem. Hát sok csoport van ugye úgy, hogy most már azért jobban belelátok ebbe a dologba, én is, hogy benne vagyok, hogy csak ezért kiküldik az embereket. Az majd lesz, ahogy lesz, nem. Ez nálunk nem így volt. Nálunk velünk repültetek, velünk jöttetek a transferkocsival, velünk ott voltatok, ugye Ágival egy szobában voltál, te például, az ott volt mellettünk, 5 méterre a szobátok, az én szobámtól, ugye Mónitól 10 méterre, úgyhogy ott voltatok a közelünkben állandóan. Bármi probléma volt, akkor megintézkedtetek. Nem egyszer volt, hogy lefolyt az infúzió, nem jött a nővér, és akkor te szóltál neki, hogy cseréljen például nálam infúziót, vagy kötés, vagy valami. Úgyhogy ez... És akkor végül is ez nem csak a műtét volt jó döntés, hanem az, hogy velünk utaztatok. Egyértelműen. Na, ennek örülök, hogy megtiszteltél a bizalmaddal. Jövő héten újra jelentkezünk Szabi naplójával. Sziasztok! Sziasztok.